What I want to talk about the first thing I want you to understand is why I believe that network marketing is the greatest opportunity in the history of the world. Az első dolog, amit szeretném, hogy megérts, az az, hogy a network marketing az a világ legnagyszerűbb lehetősége. When I was 20 years old, a friend of mine gave me an audio cassette. Amikor 20 éves voltam, akkor egy barátom adott nekem egy audio kazettát. And he woke me up at about 3 in the morning. Ő 3 órakor hajnalba felkeltett engem. And he was banging on my door. És kopogtatott az ajtómon. And he said, "You got to hear this audio cassette." Azt mondta, hallanod kell ezt az audio kazettát. And I said, "Okay, I'll listen to it, you know, because he knew I was looking for something else to do." Azt mondtam, hogy oké, meghallgatom, mert abban a helyzetben voltam, hogy kerestem valamit, amit csinálhatok. And I put the audio in my car on my way to my job that I couldn't stand. Betettem ezt az audiokazettát a visszafelé úton, illetve az úton a munkahelyemre, arra a munkahelyre, amit nagyon utáltam. And I started listening to this, and when I got to my work, I didn't go in. I just waited in the car till I could hear the remainder of it. És ahogy mentem a munkahelyemre, nem mentem be a munkahelyre, hanem megvártam a kocsiba, amíg a kazettának vége. During my lunch break, I went back to my car so I could listen to it again. Aztán az ebédszünetben újra visszamentem az autómhoz, hogy meg tudjam újra hallgatni. And when I got home, I listened to it on my drive back home. És a visszafelé úton is meghallgattam. And when I got home, I called my friend and I said, "How can I get more information?" És amikor visszaértem, akkor felhívtam a barátomat, és azt mondtam neki, hogy tudnék több információt kapni. And he said, "Well, I think there's a meeting that they might have in Lexington, Kentucky. I'll try to find out for you." Azt mondta, hogy lehet, hogy lesz egy találkozó Lexington, Kentuckyba, majd gondoskodom róla, hogy több információt tudjunk meg, hogy mikor lesz. So I called the next day. I hear nothing, so the next day I call my friend back. When's the meeting going to be? Nem hallottam róla a továbbiakat, tehát másnap már nem bírtam ki, és felhívtam a barátomat, hogy oké, de hol lesz ez a találkozó? Mikor lesz? Well, I'm not sure. I haven't called them yet to find out. I haven't called my upline yet to find out. Mondta, hogy hát még nem hívtam fel a felső vonalamat, hogy megkérdezzem tőle, hogy mikor lesz a találkozó. So I wait a day. Még egy napot vártam. The next day I call him again. When's the meeting? A következő nap felhívtam megint, hol lesz a találkozó? Are y'all starting to get this? Érted? Te kezded ezt kapizsgálni, ezt a dolgot? I was calling them. Én hívtam őt. Important. Ez egy fontos dolog. We chase people. We're chasing them, tackling them, trying to drag them to the meeting. Űzünk embereket, futunk emberek után, hogy elhozzuk egy találkozóra. Lesson number one today. Az első számú lecke a mai napon. You're looking for people who are looking for you. Olyan embereket keresel, akik téged keresnek. Makes sense? Van ennek így értelme? That's number one. So finally, ez az első és he legfontosabb. calls me and he says, "Dale, there's a meeting Saturday morning." Visszahív és azt mondja, hogy Dale, van egy találkozó szombat reggel. So when I got to the meeting, there was 5 people. Amikor elmentem erre a találkozóra, 5 ember volt. We're in the program, 5 in the program, 3 guests. When I got there was a total of 8 people. Tehát amikor odaértem erre a meetingre végre, ugye amit megtudtam, hogy mikor lesz, amikor odaértem végre, 5-en ültek. There was 3 of us on the front row. Hárman voltak az első sorba. 5 people that were already in the program. 5-en olyanok, akik már benne voltak a marketing tervben, illetve már foglalkoztak az üzlettel. One guy with a whiteboard. Egy fickó volt a fehér táblánál. Kept spitting on me as he was talking. Aki beszélt a fehér táblánál, és így leköpködött időnként beszélt közben. Tehát lefröcskölt. When the meeting was over, amikor vége volt a találkozónak, I was sitting in the middle. Én a közepén ültem. And right beside me, mellettem, was a very distinguished, professional-looking lady. Mellettem volt egy nagyon szépen öltözött, professzionális külsejű hölgy. So the presenter walks up and he's looking at the 3 guests and he turns to the lady and he said, "Ma'am, did you like what you saw?"
és az előadó az odament a legjobban öltözött hölgyhöz, ugye, és elsőnek őt kérdezte, hogy tetszett-e az, amiről ma hallott. And she gets into all this. I'm so busy. I'm so important. This is not something I would ever want to do, and I can't sell, and I'm just too important to do something like this. És elkezdte ezt mondani, hogy hát én nagyon elfoglalt vagyok, ez nem olyasmi, amivel szeretnék foglalkozni, nem tudom elképzelni, hogy bármit valaha eladjak, és hát egyébként is túlságosan fontos vagyok ahhoz, hogy ezt csináljam. So he's talking to her, and I'm next. Tehát I'm in the middle. Beszélt a hölgyhöz, és én meg úgy gondoltam, hogy hát akkor én következek, mert hát én ülök ugye középen, tehát most engem fog kérdezni legközelebb. And this is exactly what he did. Now watch me. És a következő, most figyelj nagyon jó, a következőt csinálta. And he went to this guy. És odafordult a másik úriemberhez. I'm thinking it's my turn. És én meg azt mondtam, hogy Hékás, hát én He következek said, no, magamba. ask me. Ezt gondoltam, mondtam magam, engem kérdezzél. And he turns to this other gentleman. He's kind of very tall, thin, lanky gentleman. Odafordult ez a vékony, magas úriemberhez. And he said, sir, how did you feel about what you saw? És megkérdezte, hogy uram, mit gondol azzal kapcsolatban, amit most látott? And he's sitting there, my wife, I got to ask my wife. If I spend a penny without my wife knowing about it, I'm going to be in trouble when I get home. My wife. És ő mondta, hogy hát de a feleségemet meg kell kérdeznem, mert a feleségem, hát gond lesz a feleségemmel, hogyha egy penit is elköltök, mielőtt hazamennék, mielőtt őt nem kérdeztem meg, tehát a feleségem így, a feleségem úgy, a feleségem. And I'm thinking inside to myself, I'm thinking, great, he's a wimp. Gondoltam magamba, nagyszerű. Ő kiesett, ez egy igazi papucs. So he's got, so he says, I can't do it until I ask my wife. És a végén, tehát még egyszer azt mondta, hogy nem tudok ezzel foglalkozni, még nem kérdeztem meg a feleségem. And I'm thinking, if it was me, I would go home and say, sweetheart, I have found something that's going to change our life. I would be so fired up if it was me. Gondoltam magamban, ha én lennék az ő helyébe, akkor hazamennék, és azt mondanám, hogy drágám, találtam valami olyat, ami megváltoztatja az életünket. Okay, so she said no, he said no, so I figured he's got to come and ask me now. A hölgy is nemet mondott, az úr is nemet mondott, hát mondom, most már tényleg engem kell megkérdezni, most már nincs was his body language. Figyeld a testbeszédét. He crossed his hand. Így összezárta a karjait. He said, what did you think? És azt mondta, hogy na, te mit gondolsz? I said, I want to do it. Mondom, én akarom csinálni.